A Star Academy versenyzője Fazekas Eszter leküzdötte gátlásait végre múlt szombaton, és meg is hozta el számára a sikert, 100 ponttal jutalmazták a produkcióját. Sziasztok! Jó reggelt! És Marci is a vendégünk, jó reggelt! Jó reggelt! Így van, te ugye ott vagy mögöttük, az életüket figyeled, támogatod, te hozzá tudtál tenni ahhoz, hogy ő most hétvégén 100 pontot kapjon? Hozzá tudtam tenni ezt? Abszolút, abszolút. Marcival nagyon könnyű itt dolgozni. Tényleg? Hogyan tesz hozzá ehhez? Udvarol. Nem, hát amikor vele együtt dolgozunk, bejön meg forgatni, akkor nagyon kedves, közvetlen, és bíztat minket. Kell ezt is nagyon sokszor megdicsérem, hogy nagyon jó csaj, mert hogy ugye te sokszor nem hiszed el magadról, meg nincs annyira önbizalom az Esztinek, és csomószor így mondani kell neki. Én megerősítem, ehhez a Marcinak jó szeme van. Ehhez mindenképpen. Köszönöm szépen. Ha máshoz nincs is, ehhez van. Ez az egész életre egy jó taktika. Mindig dicsért meg a csajokat, mert szerintem nincs. A bogon nem lehet, nem? Nagy hiba nem. Mondjuk kiszűrni nem tudod, hogy melyik visszapattanó a valós, de egyébként jó, a taktika az abszolút jó. Viszont Eszter, mi történhetett máshogy most? Mit éreztél másnak ezen a hétvégén, amitől ez most ilyen jól sikerült? Teljesen elengedtem magam és szabaddá tettem magam, és szerintem az a káposztafejes gyakorlat is sokat segített. Mi ez a káposztafejes gyakorlat? Hát a Viktorra bementünk az üres stúdióba, és azt mondta, hogy képzeljem el, mintha csak káposztafejeknek énekelnénk. És így sokkal könnyebb volt. Lehet, hogy egyébként ez a fajta képesség benned volt, csak egyfajta stressz volt benned folyamatosan, és igazából most érkezett odáig a műsor, hogy te akkor megérkeztél a műsorba, ott vagy, jelen vagy, és el tudtad engedni a gátlásaidat? Abszolút, szerintem. Én úgy érkeztem ide a műsorba, hogy én még otthon sem mertem énekelni a szüleim előtt. Az egy éneklős, tehetségkutató műsorban hasznos egyébként. Tehát szerintem ahhoz képest én fény évekre vagyok magam, tehát a magamhoz képest miatt beköltöztem, és tehát fejlődök. Egyébként ez nem biztos, hogy baj. Én emlékszem arra az időszakra, amikor én sem mertem énekelni, de tulajdonképpen az éneklés egy... Kár, hogy megváltozott. Annyira helyes vagy, szintén fiú, semmi baj. Tehát azt hiszem, hogy ahhoz, hogy befele tudj figyelni, és valamit tudj közvetíteni kifelé, nem biztos, hogy mindig szerepelni kell akarni, és azért ez a káposztafejes gyakorlat pont arra is jó lehet, hogy leválasszad a zsűrit attól, hogy látod esetleg a reakciójukat, és az visszavet a munkában. Akkor ezen túl ez most káposztafejes működni szerintem fog? Szerintem igen. De azt mondod, hogy átléptél egy szinten. Igen. Csak furcsa lesz, amikor a káposztafejek majd megszólalnak. Tehát arra felkészültél, vagy majd a Marci segít ebben, vagy a Viktor? Szerintem segíteni fog a Marciban. Marci, te egyébként magát a versenyzőket hogy látod? Miben tudsz te segíteni? Azon kívül, hogy kiváló kérdéseket teszel fel. Hát nyilvánvalóan a személyemmel, hogy bemegyek és ösztönzöm őket. Az a másik, itt hátrafordult a lány is így nézett, ki ez a csávó. De egyébként nem tudom, sokszor szoktunk mi személyesen is beszélgetni. Tehát végzünk egy forgatással, kiülünk a teraszra is beszélgetünk. Csomószor kérdezgetnek, hogy mi a helyzet, mit csináljak másképp, és amit én kívülről látok, azokat így megpróbálom nekik így tanácsolni. Van egyébként, amikor kapsz mondjuk szerkesztői utasítást, hogy mondjuk miben segítsél nekik pluszban, tehát ne csak a saját személyedet vidd bele egy-egy beszélgetésben, hanem azt mondd, hogy mondjuk például pont az Eszterrel kapcsolatban, hogy hogyan beszélgess vele? Persze, mindig kapok instrukciókat. Van, amikor egyébként ezeket betartom, de hogyha nem tudom, hogy egy másik ötletem, akkor mondjuk én ezt hozzá szoktam tenni általában, akár kérdésben, akár bármiben. Mi volt a legutolsó ötleted? Az, hogy bejöjjek ide most hozzá. Az jó, ez egy kiváló ötlet volt. Oké, hogy Marci ösztönzőleg hat mindenkire a csapatból, de a zsűri, hogy hat? Tudnak ők ösztönözni? Abszolút, mindig tudnak minket inspirálni, és segítenek nekünk a hét minden napján. Akár a kritikai észrevételeikkel is, vagy a dicsérő szavak hiányoznak? Mind a kettővel egyaránt, és nagyon fontos, hogy egész héten rendelkezésünkre állnak, és még az utolsó pillanatban is tudnak bármivel segíteni nekünk, hogy jól teljesítsünk szombaton. Most egyébként a szombati dal, amire készülsz, ugye ez a Váci Eszterbeli egyedül, ez valamilyen személyes dolog lesz benne, hogy mondjuk egyedül valami üzenet? Hát ugye a dalokat, azokat kapjuk. Igen, azért kérdezem, hogy mit teszel bele? Egyedül vagy, nem vagy egyedül? Hát próbálok a Marcéját kérdezni most. Igen, egyedül vagyok, hát ezt talán bele tudom majd tenni, igen. De már szeretne nem egyedül lenni. Hú, de ez a szép mentés. Mi az, amire készülsz egyébként magával a szombat kapcsán, már úgy mondom a dalon kívül? Közös produkcióink is lesznek, azzal készülünk a nézőknek. Melyik a nehezebb ilyenkor, vagy melyikre koncentrálsz jobban? Tehát amikor tudod azt, hogy lesz egy közös produkció, lesz egy személyes, egy saját produkciód, akkor melyik a fontosabb neked ilyenkor?
Mind a kettő nagyon fontos, igazából, amikor mind a kettő nagyon fontos. Ez a Marcinán átmegy ez a válasz, itt nem megy át, tehát hogy... A közös produkció kicsit könnyebb, mert többen vagyunk fönt, és erőt adnak a többiek, és nagyon jó hangulatú az egész. Amikor egyedül vagyok, akkor megint arra kell figyelnem, hogy ne stresszeljem túl az egészet, és ne izguljak. Marci, van neked kedvenced a csapatban? Hát most az mi jelen egyik mellettem az ezt, és akkor megnevezem a kedvencemet. Nyilván, mert itt... Akkor ezek szerint nem ő a kedvenced. Látod, milyen vagy? Nyilván azért, mert itt ül mellettem, ő a kedvencem. Nem, ő az egyik kedvenc. Mindenki a kedvencem, mindenkivel nagyon jóban vagyok. És ez fals. Tehetséges. Nem, ez nem az. Jó, akkor ki az, akit el tudnál képzelni olyat, aki most születésnapodon ott van, és mondjuk zenél neked, énekel neked a csapatból. Kinek a stílusával tudsz azonosulni leginkább? Hát mondd ki a nevét, igen. Jó. Egyébként Szandinak szerintem a hangja nagyon különleges és szép, úgyhogy a Szandi énekelhetne a szülinapomon. A zsűri hétvégi értékelés, mi az, amit a jövő hétre magaddal viszel? Hát az, hogy végre megérkeztem, és hogy legyek nyugodtan önmagam is, hogy szárnyaljak. Kár, hogy nem készültünk káposztákkal. Hát ez a felkészüléshez és a hétvégére akkor nagyon sok sikert kívánunk. Köszönöm. Marci, egyébként, hogy ma a vizsga van, bocsánat, csak hogy a Facebookon élőbe követhetik a Star Academy oldalon a vizsgát. Úgyhogy, ott leszel te is? Persze, hogy felügyeled a vizsgát? Felügyelem, abszolút. Ezt is vizsgázni fog, úgyhogy azt is megnézhetik. Igen. A kedves érdeklődők. Miből fogtok vizsgázni ma? A dalainkat adjuk elő a zsűri tagoknak. Igen. Hú, akkor ez kemény lesz. Facebook oldalon lehet, akkor nézni, Star Academy Facebook oldalán, online-ban, élőben. Hány órakor lesz? 18 órakor kezdünk, hogyha nem késik a Vastag Csaba, de hogyha késik, akkor 18.30 körül. Jó, ez egy nagyon fontos info volt. Így van, köszönjük, hogy itt voltatok. Köszönjük.